La carga de nuestro destino nos une aunque duela el camino. Entre mentiras y suspiros, tu amor es todo lo que sigo. Si el mundo quiere separarnos, si el fuego intenta apagarnos, mi alma grita en tu oído: te amo más que a mi propio destino. San Lázáró utcáin szokatlan élénkség lengte körül a helyieket azon a vasárnapon, amikor a templom harangja hosszabban szólt a szokásosnál. A városka pletykafészke, Estela Ákunyá, aki mindig az első padok egyikében szeretett ülni, már jóval a mise kezdete előtt elfoglalta a helyét. Amikor Juliana is belépett a templomba, a nő tekintete azonnal rátapadt. A fiatalasszony finoman igazgatta a karján alvó Ricardo takaróját, majd helyet foglalt oldalt, kissé elhúzódva a többi asszonytól. Estela szeme tovább követte Juliánát, és hamarosan észrevett valamit, amihez hasonló már régen nem adott témát az élete ürességében tátongó lyukaknak: Gonzalo tekintetét. A pap igyekezett a misére figyelni, de minden alkalommal, amikor a Biblia fölé hajolt, pillantása óhatatlanul elvándorolt Juliana irányába. Nem volt benne semmi nyílt, semmi botrányos, de a pillanatok mélysége elég volt ahhoz, hogy egy olyan ember, mint Estela, felismerjen benne valami különöset. A nő fejében azonnal összeállt a kép, legalábbis ő így gondolta: túl sok érzelem, túl sok nemesített szenvedés egy pap és egy frissen szült asszony között. A mise végén Estela úgy indult el a gyóntatófülke felé, mint aki jól tudja, hogy most valami egészen rendkívüli történhet. Amikor leült, és a pap felkészült a gyónás meghallgatására, a nő már nem is a bűneiről akart beszélni. A hangja suttogó volt, de sürgető. Először apró, jelentéktelennek tűnő történetekkel indította a beszélgetést, mintha csak a szokásos zsörtölődéseit akarná megosztani. De aztán, mintha véletlenül csúszna ki belőle, rákanyarodott a lényegre: a pap és Juliana tekintetei. A nő a szavak mögé tett csenddel arra vár, hogy Gonzalo reagáljon, eláruljon valamit, egy rezdülést, egy tévesen értett sóhajt, amelyből ő már is kibontaná a soha nem létezett botrányt. Gonzalo azonban fegyelmezetten, nyugodtan, sziklaszilárdan viselkedett. Estela minden kísérletét kedvesen, de határozottan elutasította, a nő pedig ennek ellenére egyre biztosabb lett abban, hogy valami titok lappang. Miután nem jutott semmire a gyóntatószékben, úgy döntött, hogy a pletykát nem lehet ennyiben hagyni. Estela már másnap ellátogatott a Valencia birtokra azzal az ürüggyel, hogy meg akarja nézni a kis Ricardót, és átadna néhány kis sapkát, amit állítása szerint saját kezűleg kötött. Valójában Juliana viselkedése érdekelte. Juliana udvariasan fogadta, de kissé tartózkodóan. Estela persze mindent észrevett: a nő fáradt szemeit, a kisgyermek nyugtalan mocorgását, Viktor hűvös, távoli jelenlétét, aki alig nézett a feleségére. A pletykafészek azonban úgy tett, mintha csak szívélyes látogató lenne, aki őszintén örül a gyermeknek. Miután Estela távozott, a birtok légköre hirtelen feszült lett. Evaristo rögtön a veranda felé tartott, ahol Viktor az ablaknál állt. A férfi azonnal kioktatta a fiát: a házában pletykás nők nem jelenhetnek meg úgy, hogy ügyet csináljanak a felesége viselkedéséből. Evaristo rideg tekintettel jegyezte meg, hogy Viktor nem képes úrrá lenni a saját otthonán,
és hogy Juliana túl sok figyelmet kap a városból, ami szerinte veszélyes. Viktor hallgatott, de a feszültség egyre nőtt benne. Amikor az apja végül távozott, a fiatal férfi nem tudta tovább visszafogni magát. Juliana épp a gyermeket altatta, amikor a férje belépett a szobába. Tekintetében nem volt szeretet, csak gyanakvás és sértettség. Szavak nélkül is érezhető volt a belső vihar. A férfi halkan, kemény mozdulatokkal kéri számon, miért beszél a pap szemével, miért hagyja, hogy a város arról suttogjon, van köztük valami. Juliana hitetlenül hátrált, próbálta megértetni a férjével, hogy semmi ilyesmi nincs. De Viktor nem hitt neki. A feszültség végül hirtelen, kiszámíthatatlan mozdulatban csapódott ki. A férfi felemelte a kezét, és megütötte a feleségét. Juliana döbbenten állt, majd ösztönösen a kisfiú fölé hajolt. Viktor dühében végül azt is megtiltotta, hogy Juliana beszéljen Gonzálóval, találkozzon vele, vagy akár a templom közelébe menjen. A nő megalázva, megrendülve állt. Tudta, hogy Viktor nem fog megváltozni, és hogy Evaristo befolyása lassan minden levegőt elszív körülötte. Közben a város peremén Fábián gondjainak súlya olyan mértékben nőtt, hogy szinte minden nap elment Gonzálóhoz segítségért. A pap türelmesen hallgatta, miközben a testvére egyre többször a felesége elégedetlenségéről panaszkodott. Malvina hangulatai egyre kiszámíthatatlanabbak voltak. Hol szenvedélyesen csatlakozott Fábián terveihez, hogy felújítsák a gazdaságot, hol pedig órákon át vádaskodott, hogy ő többre hivatott, mint porosföldek művelése. Fábián egyre bizonytalanabbul beszélt arról, hogy talán majd a születendő gyermekük megváltoztatja Malvinát. Malvina azonban egészen más jövőt látott maga előtt. A nő a tükör előtt simogatta a hasát, de tekintete rideg volt, nem szeretettel teli. Tudta, hogy a gyermek érkezése valami újat ad neki, de nem anyai örömöt. Sokkal inkább lehetőséget. Mikor végre elérkezett a nap, és a nő egy kislánynak adott életet, még nevet sem akart neki adni. A szeme hideg maradt, mintha a kislány csupán tárgy lenne, nem pedig élőlény. A szülés után néhány nappal Malvina titokban felvette a kapcsolatot a fővárosi házaspárral, akikkel korábban már összehozta a sors. A találkozó gyors volt és feszült, a pár izgatottan kérdezősködött, mikor kaphatják meg a gyermeket, de Malvina csak azt mondta, hogy néhány napon belül elintézi a szállítást. A nőnek azonban más tervei voltak. Amikor Fábián el akarta vinni a lányt az orvoshoz, Malvina megpróbálta kivenni a kicsit az apja karjából. A férfi ezt megakadályozta. Malvina felkapta a táskáját, és dühösen távozott. Egy félreeső úton találkozott a szeretőjével. A férfi motorra támaszkodva várta, és a nő türelmetlenül követelte, hogy induljanak végre új életet kezdeni. A férfi azonban azt felelte, hogy pénz nélkül nem mennek sehová. Malvina dühösen, de gyorsan döntött. Másnap visszament a fővárosi párhoz, és azt hazudta nekik, hogy elhozza a gyermeket, de előre kéri a pénzt. A párnak gyanús volt a helyzet, de Malvina olyan ügyesen játszotta a kétségbeesett anyát, hogy végül odaadták neki a pénzt. A nő azonban nem ment vissza a házhoz. A szeretőjével együtt eltűnt. A fővárosi pár kétségbeesetten kereste Fábiánék házát, végül megtalálták. A férfi értetlenül állt a küszöbön, amikor elmondták neki, hogy Malvina el akarta adni a gyermekét, és most szökésben van. Fábián egész teste elgyengült,
a falnak kellett támaszkodnia, hogy el ne essen. Megindult benne a felismerés. Minden, amiben hitt, összeomlott. A rendőrség rögtön nyomozni kezdett, de Malvina nyom nélkül tűnt el. Fábián napokig nem volt önmaga. A lányt próbálta gondozni, de a felesége árulása úgy égette a szívét, hogy alig bírt levegőt venni. Egyik éjszaka, amikor a gyermek aludt, és a házra csend borult, a férfi eljutott a végső pontra. A fájdalom, a szégyen és a reménytelenség olyan mélyen nőtt benne, hogy már nem látott kiutat. Reggel Gonzalo atya látogatta meg a testvérét, de már késő volt. A férfit élettelenül találta a ház egyik hátsó szobájában, egy levél mellett, amelyben csak annyi állt: vigyázz rá, kérlek, nincs másom, csak ő. A pap keze remegett, amikor felemelte a csecsemőt, aki nyugtalanul mocorgott, mintha ösztönösen érezne valamit a történésekből. Gonzalo szíve összeszorult, ahogy magához ölelte a kisbabát. Tudta, hogy ez a kislány lesz Fábián utolsó ajándéka a világnak. A pap úgy döntött, hogy ő maga fog gondoskodni róla. Még aznap elnevezte Lunának, mert úgy érezte, a gyermek tekintete olyan tiszta, mintha a sötétséget is képes lenne megvilágítani. Tu amor es todo lo que ha sido. Si el mundo quiere separarnos, si el fuego intenta apagarnos, mi alma grita en tu oído: te amo más que a mi propio destino.